kint mennyire izgultam még mielőtt felálltam erre a színpadra, pedig tényleg az elmúlt 3 hónapom az abból telt, vagy avval telt el, hogy folyamatosan fellépésre jártam, de azért ez mégiscsak minden más, mert hogy minden innen indult, minden erről a színpadról indult, meg ahogy bejártam itt az öltöző helyiségeket és minden egyebeket, egy csomó olyan régi gyerekkori emlék jött elő, ami hát mégiscsak idegült Lajos Muzsére, és most látom a közönséget, mert hogy reflektortól sokat egyetem, és hát ami a legfontosabb, hogy csupa ismerős arcot látok, úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttetek. Köszönöm szépen. És hát ha már itt vagytok, akkor végül is ez egy ilyen időutazás lesz valamilyen szinten, mert hogy azért az X-faktort azt együtt értük át. Mégiscsak én voltam az egyik elszenvedő alanya, ti pedig a másik oldalon álltatok, és azt gondolom, hogy minden nagy pillanatot végül is együtt értünk át. Ez az este ez egy picit erről fog szólni reményeim szerint, hogy ezeket a nagy pillanatokat átélhessük. És az első nagy pillanat, ami már elhangzott, ez az a bizonyos első dal volt, amit az élő showban énekeltem. Most pedig következzen az az első dal, amit viszont a zsűri előtt énekeltem elsőként, és az egész ország által ismert meg. KTRC ragok tudják, hogy ez melyik? Már csak azért, mert van egy olyan KTRC, képzeljétek el, azt jól tudjátok, Kocsis Tibor fanklub őre, nagyon büszke vagyok, mert szinte az összes koncerten ott vannak. És ez a dal nem más, mint az I Will Talk and Harry Will Listen. They knew my name in every home. Kevin Spacey will call on the phone, but I've been too busy. Come back to the old farm. Cameron Diaz, give me a sign. I'll make you smile all the time, and your conversation compliments mine. I will talk, I will listen. See them bow at my every word. Mr. Spielberg, look, just what you're missing. Doesn't it seem a little absurd? Bow at my every word. Buy up the rights to my book and leave all the rest for what the box office took. I was in the set, they called me their savior. Just